Az emberek azt a butaságot terjesztik egymás között, hogy a memóriánk eszméletlen gyatra, és alig 3 másodpercet jegyzünk meg. Ez kérem botorság. Igenis, jó a memóriánk, csak éppen nincs mire használni. Mi a fenét jegyezzek meg? Nincs ebben a Neptunverte gömbben semmi. Nem azért úszkálok körbe-körbe, mert elfelejtem, hogy már jártam arra, hanem azért, mert nincs hova úsznom. Nincs helyem. Csak körbe-körbe megyek, mint egy idióta, ez az egyetlen egy szórakozásom. Még hogy rossz a memóriám. Mégis mit kellene megjegyeznem, ezt a nagy ürességet? Bárha lenne bármi dísz vagy játék ebben a búra börtönben, az se lenne jobb. Ugyanis nem látnám rendesen. Minden torzítva látok. Emiatt a hülye göm miatt olyan az egész, mintha valaki rám hegesztett volna egy nagyon rossz szemüveget. Ha kapnék egy kalózhajót, akkor a hajó helyett csak egy nagy barna pacát látnék. És még levegőm sincs. Alig van levegőm, mert nincs rendesen tisztítva ez a vacak. Néha elgondolkodom, hogy engem díszholnak vettek, vagy kínozni valónak. Így gyűlölöm ezt a gömbakváriumot. Gyűlölöm. Félreértést ne essék, nem mennék a természetbe semmi pénzért, még csak az kellene, hogy valami tavirémség befaljon, vagy kihorgászon egy őrült a kívánságok miatt. Amúgy, olyan csodába lehet az, hogy egyszerre terjedt el rólunk, hogy feledékenyek vagyunk, és kívánságokat teljesítő varázserőnk van? Nem zárja ki az egyik a másikat? Vagy én gondolom túl? Aj, de gyűlölöm ezt a gömböt, borzasztó! Nem látok, alig kapok levegőt, és unatkozom! És botorságokat terjesztenek rólunk. Ó, drága Neptun, kérlek, tégy csodát velem! Igazságot követelek! Halljátok? Mit akartak azzal az acskóval? Ah, ezek kivettek? Hát még ezt a silánybörtönt is sajnáljátok tőlem? Hova elvisztek? Jaj ne, ezek tuti le akarnak húzni a WC-n. Biztos, mert túl sokat panaszkodtam. Visszaszívok mindent. Tetszik, hogy olyan kicsi a helyem. Praktikus, nem fáradok el úszás közben. És az is tök jó, hogy nem látok. Erősíti a jellemet. Meg külön tetszik, hogy olyan baromi könnyen leverhetik a gyerekek. Tök izgi úgy élni, hogy rettegek. Legalábbis jobb, mint meghalni. Ne. Kérlek, ne húzzatok le! Soha többi nem fog panaszkodni, ne tegyétek ezt velem! Várjunk csak. Ezek nem lehúzni akarnak, hanem áthelyeztek egy másik akváriumba. Ó, hát ez csodálatos! Hogy ez milyen nagy és tágas. És látok rendesen. Kapok levegőt. Érzem, hogy ez a víz tisztítva van. Gyorsan körbenézek, mi van itt. Mennyi növény! És van egy kastélyom! Meg barlangom is! Meg búvárom kincses ládával! És az egy hajó! Az egy rohadt nagy hajó! Egy kalózhajó! Van egy saját elsüllyedt kalózhajóm! Csodálatos! Én csacska, alacska! Én meg a legrosszabbtól tartottam! Vagy az is lehet, hogy lehúztak is ez a mennyei akvárium? Háj, kit érdekel? Neptun meghallgatta imáimat! Csak is egy esetben lehetne ez tökéletesebb. Ha lenne pár barátom, akivel ezt megoszthatnám. Olyanok, mint például az a többi aranyhalott. Várjunk? Más aranyhalak? Jaj, de jó! Hát én vagyok a legboldogabb buszonyos flótás az egész világon! Köszönöm, Neptun! Örök hála a kedvességedért!